Mi kaptunk itt minden tessék. A fektőség nem lesz. Csak a... Tessék! Vigyázz, vigyázz! Menjetek ebbe, és mindenki üljön be! Szintén 3 személyvállalat van, de csak tényleg 3 van. Menjenek, előrébb legyen! Nos, rengetegen állnak itt sorba az ételosztásnál. Miért szervezték ezt a rendezvényt? Mire számítanak? Nagyon sokan vannak itt. Egyetemben. Előre, előre, előre. Rossz ember, virgácsai sor. Na. A futca magot is spekuláltál. Bizony, de csak aki jól lett. Először is jó étvágyat kívánok! Azért hadd mondjam el, hogy kinek köszönhetjük ezt a jelenlegi helyzetet, azért, hogy önöket megvendégelhetjük. Az Európai Sorstársak Közhasznú Egyesület rendezésében az Zrínyi Miklós Nemzetvédelmi Egyetem, Kossuth Lajos Hadtudományi Kar, a Kossuth Lajos Hadtudományi Alapítvány együttműködésével, akik ezt a meleg sátrat önöknek biztosítják, akik megfőzték az ételt, a hallgatók, akik fölállították a sátrat. És nem utolsó sorban a dr. Hende Csaba honvédelmi miniszter úr engedélyével jöhetett létre ez a rendezvény. Engedjék meg, hogy az Zrínyi Miklós Nemzetvédelmi részéről a ezredes urat fölkérjem, hogy egy pár szót szóljon önökhöz. Tisztelt vendégeink! Nagyon szép fehér karácsony ígérkezik, aminek önök nem biztos, hogy örülnek, mert a hideg az nem tesz jó. Ahogy ezen segítsünk egy kicsit. Szerettünk volna önöknek, ha más nem, egy tál meleg ételt, egy pohár meleg teját és egy melegedőhelyet biztosítani, hogy legalább néhány percig, egy fél órát, egy-két órát jól érezzék magukat, legyen hol, eltöltsék az időt, beszélgessenek egymással, jól érezzék magukat. Ehhez kívánok önöknek jó étvágyat, kellemes időtöltést. Köszönöm szépen ezredes úr szavait. Én azt hiszem, hogy az önök megvendégelését az ezredes úr szavai megerősítettek. És hadd üdvözöljem körünkben, és köszönjük szépen, hogy a dr. Hende Csaba, a honvédelmi miniszter úr helyett sajnos, aki nem tud jelen lenni, nagyon szeretett volna itt lenni, aki pénztámogatást is nyújtott, hogy igyekezzünk önöknek minél jobb ellátást biztosítani. És helyette megkérem Somkuti Bálint urat, aki miniszter úr nevében szól önökhöz. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, és nagy örömömre szolgál, hogy a Honvédelmi Minisztérium nevében köszönhetem itt önöket.
Talán annyit tudnék elmondani az ezredes úr által elmondottakhoz, hogy tudnék hozzáfűzni, hogy a honvédség és a társadalom közötti kapcsolat az elmúlt időszak, az elmúlt évek során folyamatos fejlődést mutatott, ehhez igyekszünk mi is hozzájárulni. És a miniszter úr személyesen és a szívén viseli minden rászorultnak a sorsát, ezt bebizonyította már Kolottáron, illetve Tárvizek alkalmával. Sajnos karácsony közeletére nagyon megszaporodnak a teendői, ezért a társadalmi kapcsolatok hivatalát kérte meg, hogy képviseljük. Ennek képviselőjeként hadd köszöntsem önöket, és hadd kívánjak önök is további jó étvágyat, és hadd köszönjük a lehetőséget mi is, hogy hozzájárulunk ahhoz, hogy önöknek egy kicsit megédesítsük a karácsonyt. Köszönjük szépen! És még a helyet, aki biztosította és engedélyezte, hogy ezen a helyen, hogy minél közelebb legyünk önökhöz, nem kell a Hősök terére kimenni, hanem itt ezen a helyen, ahol azt hiszem elég jól otthon vagyunk, és sok mindenkivel találkozom naponta, hogy minél közelebb, és ne kelljen önöknek sokat utazni, a Józsefvárosi Önkormányzat polgármesteri hivatala, dr. Kocsis Máté polgármester úr hozzájárulásával lehetünk itt ezen a téren. És hadd kérjem föl, a polgármester úr betegsége miatt nem tud jelen lenni. Aki tavaly itt volt, az tudja, hogy polgármester úr is itt volt, de sajnos az egészségi állapota most nem engedte meg, ezért kérem Zentai Oszkár urat, hogy polgármester úr nevében szóljon önökhöz. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm a megjelenteket. Polgármesterről a lelkemre kötötte, hogy mindenféleképpen így jöjjek el, és ahogy így körbenézek, azt kell mondanom, hogy érdemes volt ide eljönni. Józsefvárosban sajnos a sok kulturális építészeti szépség mellett sok a szegény sorsú ember, többen a lakásmafia áldozataiként váltak hajléktalanná. Kocsis Máté polgármester úr, aki az Országgyűlés Honvédelmi és Közbiztonsági Bizottságának elnöke, fontos feladatának tartja azt is, hogy a bűnözésnek ezt a módját is visszaszorítsa. Én nagyon jó étvágyat kívánok önöknek, fogyasszák szeretettel, és kellemes karácsonyt! Köszönjük szépen, és hadd kérjem meg, csak egy pár szóra, mert alpolgármester asszony sem tudott eljönni, de helyette megjelent Györgyike, úgyhogy kérem szóljál egy pár szóra. Szeretettel üdvözlök mindenkit, és szeretném átadni a polgármester asszony jó kívánságait. Békés, boldog és szeretetteli karácsonyt kívánok mindannyiuknak, és fogyasszák egészséggel ezt a finom ételt, amit itt főztek önöknek. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, és hadd mondjam el, hogy a kenyeret kinek köszönhetjük, ezt a finom kenyeret. Erdélyi György ügyvezető igazgatónak Budakesziről segített bennünket, hogy önöket meg tudjuk vendégelni, a 3P Kft. Kovács László elnök, a Pixeget ZRT-től a 50 kg húst kaptunk, vagy 60 kilót. Magyar Koronaőrök Egyesületétől, Vót Imre elnök úrtól, dr. Ináncsi Miklós vezérigazgató, Budapesti Húsnagykert közös vállalkozásának vezetőjétől, a CBA hálózat, Fekete László ügyvezető igazgató, a Lares Kft. Elnöke, és hadd kérjem meg, akivel évek óta dolgozunk, és támogat bennünket, hogy mi önöket tudjuk támogatni. Mi is áldozatok vagyunk, és sértettek. De semmivel sem vagyunk önöknél jobb helyzetben, legfeljebb annyival, hogy találunk munkát, adnak munkát, hogy valamennyire a megélhetésünket tudjuk biztosítani. Mi önökkel együtt érzünk, és egy szinten vagyunk, de mi is károsultak áldozatok, de mégis segítünk önöknek, hogy ezen a kis rövid idő alatt is önökkel együtt érezzünk. És fölkérem a Magyar Ingatlan Értékbecslők szervezetének elnökét, Békési Béla urat, aki
most egy más kiküldetését éli. Mikulás úr, ha ide fáradna a mikrofonhoz. Szervusztok, gyerekek! Szevasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Most, mint Mikulás, egyébként az ingatlan közvetítők egyik szervezetének a vezetője vagyok. A Török-Szabó Erzsikével, illetve a Sorstársak Egyesületével nagyon régóta azért harcolunk, hogy letisztuljanak a piacok, és ilyen rendezvények a későbbiekben ne legyenek. Nagyon megköszönöm a figyelmet, hogyha egy kicsit figyeltek. Igazából nagyon sok probléma van jelenleg. A bankok a hiteleket olyan módon adták, és olyan módon jutottak hozzá az emberek, hogy nem voltak kellően felvilágosítva. Az uzsorahiteleket úgy adták az uzsorások, hogy azok, akik kapták, nem voltak felvilágosítva. Ezek a dolgok, ezek nagyon-nagyon sok visszaélésre adtak okot, nézzetek körül, látja mindenki, hogy állunk. És az, hogy mi itt beszélünk, lehet, hogy jövőre már mi is esetleg ilyen adományokra szorulunk. Tehát mindenkinek ott leveg a feje fölött a kard, és én azt mondom, hogy ezeken a dolgokon változtatni kell, ezért fogtunk össze a Sorstársak Egyesületével, és megpróbáljuk ezeket a visszaéléseket, problémákat megoldani. Nagyon sok szeretettel és nagyon nagy odaadással készítette Erzsike nektek ezt a rendezvényt. Mindenkinek jó étvágyat kívánok, és azt kívánom, hogy jövőre ne találkozunk itt. Jó étvágyat kívánok! Köszönjük szépen, és akiket megkérdeztek, kedves vendégeink, a kérdőívet azért csináljuk, hogy a lakhatások megoldásában valamilyen formában tudjunk segíteni, és azért van szükség erre a kérdőív kitöltésére, hogy jövőre, és ebben az évben még, de jövőre az önkormányzattal egyetemben az elképzelésünket létre tudjuk hozni. Tehát ezért, ha megkérdezik önöket a kollégáink, a sorstársak, hogy válaszoljanak azokra a kérdésekre, mert nagyon megkönnyítik a dolgunkat, hogy önöknek tudjunk segíteni. Én köszönöm szépen a meghívott kedves vendégeinknek, hogy elfáradtak, köszönjük a támogatóknak a támogatott anyagokat, és önöknek jó étvágyat kívánunk! Végünk van, ha nem teszünk, mindörökké elveszünk. Most kell talpra állnotok, és hősökké válnotok. Ez szóljon a magyar szájból, elég volt az elnyomásból. A győztesek ma mi leszünk, s többé már el nem veszünk. Látom már a végetek, nincs már tovább lépnetek. Sanyargató zsarnokok, mi lettünk a bajnokok. Támad a félelem szele, de kiállunk mi ellene. Nem győz, míg mi kitartunk, megvédjük az otthonunk. Ez szóljon a magyar szájból, elég volt az elnyomásból. Győztesek ma mi leszünk, s többé már